Szép estét kívánok kedves nézőinknek! Hírérték című műsorunkat látják, és remélem a megerősítés, a gondolat, hogy mind a hír és mind az érték minőségének ezúttal is megfelelni kívánunk. Ezzel a beköszöntő gondolattal indítom mai műsorunkat. Vallásággyakorló, a tradíciókhoz ragaszkodó, konzervatív gondolkodású ember. És hogy mennyire így van ez az életében, mind a közéletben, mind a magánéletben és szerte, itthon és a világon, azt éppen 2011. március 15-én egészen különleges, megható kitüntetéssel ünnepelte az ország, Navracsis Tibor miniszterelnök helyettesétől kapta meg a Magyar Köztársaság érdemrend lovarkeresztjét, Weisz Péter úr, a Barankovics István, Izrael Teműhely elnöke. Tisztelettel köszöntöm, elnök úr. Köszöntöm a nézőket. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívást, hisz a mai témánk dialógus kultúra időszerűsége. Ő nagyon sok munkát végez, feladatot vállalt és vállal fel, hogy a zsidó-keresztény párbeszéd, ugyanúgy a történelmi egyházak közötti párbeszéd a szeretet és a humanitás jegyében zajloljon. Éppen ezért kérem, hogy arról egy picit beszéljen nekünk, hogy amit megkezdett sok egyéb munkája mellett, ez a Van kiút konferenciáknak hazai és nemzetközi területen, milyen eredményei, milyen jelentőségei lettek itt a gyakorlati életben, és valóban tudunk-e tisztességesen dialógus kultúrát folytatni? Parancsoljon! Én úgy érzem, természetes folyamat, hogy zsidók és keresztények között párbeszéd legyen, különösen Magyarországon. De hiszen erre predesztinál engem a saját vallásom parancsolata, hiszen Mózes csodálatos mondatai a második könyvében úgy szólnak, szeresd fele barátodat, mint te magadat, vagy ahogy azt újabban magyarázzuk, szeresd fele barátodat, mert olyan, mint te vagy. Nincs benne vallási hovatartozás Mózes mondataiban az embert kell szeretni, amelyik ugyanolyan, mint én. Hiszem és vallom, hogy két ember közötti párbeszéd dialógusnak nem a vallási hovatartozás a lényege. Annak idején, a 90-es években én Mazsisz alelnöke voltam, és a Debreceni Hitközség elnöke. Még az Európai Uniós csatlakozás előtt kezdtük meg, volt egy gondolat barátaimmal a debreceni zsidó hitközségben, hogy létre kellene hozni egy határokon átívelő magyar-zsidó találkozót. El is döntöttük, másnap aztán leültünk beszélgetni, de hisz a keresztényeket, a határokon átívelő magyar keresztényeket ugyanaz a kétszoros kapocs köt össze, mint minket. Az egyörökké valóban vetett hit, és a nyelvünk. Így az első találkozó két nap alatt átíródott, és határokon átívelő magyar-magyar találkozóvá vált Debrecenben, ahol a környező országok magyarajkú zsidó közösségei mellett megjelent a délvidéki katolikus egyház, megjelentek az erdélyi szervezetek, az erdélyi keresztény szervezetek, és kezdetektől fogva az egészet átitatta az egymás iránti megértés és elfogadottság vágya. Mint erdélyi származású zsidóvallású magyar, hiszek abban, hogy a magyar társadalom nagy része befogadó és szeretetre vágyik. Büszke vagyok arra, hogy az első emancipációs törekvés az Erdélybe történt, már Betlen idején, tehát büszkék lehetünk arra, hogy Európában a zsidó-keresztény párbeszédnek, dialógusnak és elfogadottságnak magyar gyökerei vannak. Ezt olyan jó kihangsúlyozni, és pláne autentikus személytől, amely az ön egész életvitelében fundamentumot jelent, hogy folyamatosan arra törekszik, hogy maradjunk emberek. Ne válasszon szét bennünket hit és vallásbeli elkötelezettség, vagy éppen az ember megszületvén nem döntheti el egész aprókorában, hogy hova, de hogy mivé fejlődik, hogyan nő fel, milyen impulzusokat kap az egymás iránti tiszteletre, ez legalább annyira a szülői ház feladata, kötelessége, mint magának az oktatásnak. És ezen a ponton már is szeretném kezdeményezni azt a
ennedik feladatát a sok jeles közül, hogy törekszik arra, hogy a történelmi egyházak dialógus kultúráján belül azért az oktatásban vegyék fel, most ez mindegy, hogy felekezeti vagy állami jellegű intézmény, de az oktatásban vegyék fel az ilyen jellegű párbeszédekre való felkészítést és tanítást. Parancsoljon! Én úgy érzem, hogy ebben nagyon sokat léptünk előre. Ma egy konferencián voltam, Tihanyban, ahol Balogh miniszter úrtól elhangzott, hogy az új tantervben benne vannak azok a kérések, amelyeket a zsidóság fogalmazott meg. De Magyarországon ez természetes. Nagyon szerettem idézni a legnagyobb királyunknak, Szent Istvánnak, Istvánnak az Imre herceghez írt intelmeit, ahol megfogalmazza, hogy fiam, óvd és védd a mózesítőekkel való barátságot, mert egy az Istenük, a pogányokkal legyél türelmetlen. Ahol a pozitív gondolatok, ahol a szeretet és a megértés, a fejlődés, ott tolerancia is volt. Végigvezeti a magyar történelmet. Hunyadi Mátyás, aki mellett lovon a nagy ünnepeken két méltóság jelenhetett meg a balján és a jobbján karddal, a zsidó vallási vezető és a keresztény vezető. Aki ismeri a kora történelmét, az tudja, hogy karddal, lovon a király mellett megjelenni, az a legnagyobb kegy és méltóság volt. Létrejött a zsidóbíró intézménye, a zsidóság az egyházi adót saját magának gyűjtötte. Rengeteg pozitívum van. 48-ról mindig beszélni kell. Kossuth Jászberényi beszédében azt mondta, hogy a 180 ezer fős magyar hadseregbe több mint 20 ezer zsidó katona harcolt, és nem volt felekezeti különbség, bajtársak voltak, és csodálatos neveket adtak a 48-as forradalomnak. Elég csak említenünk a magyar pénzügyi önállóság legnagyobb jelképének, a Kossuth Banknak a zsidó megalkotóját, Tiroler Ignácot, vagy beszélhetünk Rubi Dávidról, aki Heineházi orvosa volt. Ezek olyan értékek. Einhorn Ignácról beszéltünk, aki Hornader néven miniszter is lett, de beszélhetünk a Tisza István kormányáról, amelynek közel 60%-a zsidóból állott, többek között Báró Hazai Samu, a akkori magyar zsidóság vezetése. Tehát a társadalmunkat áthatotta nagyon-nagyon sok évszázadokon keresztül az egymás iránti elfogadottság és megbecsülés. És tolerancia. Bár én a tolerancia szót nem szeretem. Mély tisztelettel teli barátságot ápolok a Tőkés püspök úrral, ezt sose tagadom. Ő az egyik konferenciákon kifejtette, hogy ő nem tolerálja a zsidóságot. Ő szereti, mert a hite arra ösztönzi, hogy szeresse a másikat. A tolerancia az tűrést jelent, sokkal fontosabb a szeretet és az elfogadottság. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt a március 15-e pár nappal utána visszahozza a magyar szabadságharcnak néhány ihletett gondolatát saját szűkebb hitbéli közösségéből, legbensőbb közösségéből. De azért azt el kell mondjam, hogy ezeket kevéssé tanítják, nem ismerik az emberek. Az oktatásunk sok vonatkozásban itt is kell, hogy hiányt pótoljon. Hiányt pótoljon abban is, ahogy az ön legszükebb, és igazából, ha lehet, legeket használni, hazája, teritorium, ahogy tetszik, Debrecen. Ha valaki a debreceni zsidó kultúrát feldolgozta, az ön. És méghozzá olyan oknyomozó történelmi precizitással, ami az előbbi történetekre is kitekintést adott, a 48-as szabadságharc, magyar szabadságharc humán megközelítéséből, és az emberek nagyon nyilvántartásából. De itt vagyunk ma, amikor még inkább szükség volna arra, hogy az emberek egymást elfogadják, érezzék azt a pluszt a másikban, ami esetleg éppen belőlem hiányzik. Az egymás által való tanítás, ez túl naivitásnak tűnik, hogy egyszer erre felébredjünk, hogy csak együttműködve lehetne családot, társadalmat, nemzetet építeni és fejleszteni. Én nem hiszem, hogy a magyar társadalomban nagy volna az intolerancia és a kirekesztés. Inkább arról van szó, hogy amikor egy morális vagy gazdasági válságból megyünk ki,
és vannak nehézségek, az emberek feszültebbek, izgatottabbak és hajlamosabbak pesszimistává válni. Éppen ezért az én véleményem az, hogy például, ha holokausztról megemlékezünk, úgy kell megemlékezni, hogy meggyőződéssel vallom, hogy a közel 600 ezer magyar zsidó elpusztulása az egy nagyon nagy tragédia, de nem a zsidóság tragédiája, a nemzeté. És beszélni kell azokról, akik tettek, akik igazak voltak az embertelenségben. Nagyon sokan voltak, én kutatok és nyomozok, Debrecenben igazak díját is kaptak. Nagyon sokan voltak, volt egy idős néni Szabolcs megyében, aki 89 éves korában minden nap, amikor felállították a gettót, bedobta a 100 kemény tojást és a kenyeret. Azért a kemény tojást és a kenyeret, mert a kora vallásos zsidósága ugye ezt tette meg, ez volt az, ami elfogadott volt a kóserság szerint. Megverték, megalázták, ennek ellenére bedobta, és mindig mondom, amikor holokauszt ünnepségen meghívnak, hogy ez a néni elkövette 88 év, 89 éves korában élete legnagyobb bűnét, elfelejtett két tanút és közjegyzőt hívni, hogy 70 év múlva kitüntessék, ő csak a katolikus hite arra vezette, hogy segítsen a másokon. Volt ilyen. Keveset beszélünk róla, adni kell önbecsülést és pozitív példákat az embereknek. Nagyon sokan voltak református és katolikus egyházból. Katolikus egyházból például Márton Áronról mindenki tud. Márton Áron erdélyi cselekedetei hihetetlen pozitívak. Apor Vilmosról is. De ott volt Hanvas Endre, szegedi, csanádi püspök, aki húsvéti beszédében 44-ben szabályosan kiátkozta a nemzeti szocialista eszméket. Vagy ott volt egy 20 éves fiatal református lelkész, ifja Varga Zsigmond, aki Svájcban majd Bécsben tanoncoskodott, és Bécsben kapott templomot, hogy mint református lelkész hallgató Isten tiszteletet tartson, és a szószékről vitték el Mauthausenbe, és halt meg, mert azt mondta, hogy az ő hite szerint küzdeni kell az új sátánok ellen. Felszólították az akkori megszállók, hogy hagyja abba, és azt mondta, hogy ő csak az örökkévaló állíthatja le. Mauthausenbe halt meg. Nagyon sokan voltak. Amit elmond élettörténetek, az emberbe időnként azt a felelősségvállalást is előhívja, hogy valóban folyamatosan rátérjünk arra, hogy mindenki beszéljen egymással, mindenki értékelje a másiknak az életét, tudja tisztelni, és ha úgy tetszik, ne csak ünnepi alkalmakkal proklamálni, hogy mi is volt az életnek az értelme. Ugyan ebben a kategóriában tartozik maga a székelység, hisz az autonómia kérdése mindig folyamatosan napirendre kell, hogy kerüljön. Korrekt, tisztességes, történelmileg oknyomozó módszerrel és eredménnyel. Hisz ez a kérdéscsoport Trianon után, pontosabban 1919-20-as esztendők után, és pláne sajnos ugye a belvederi döntések után egyértelmű volt a szakértők, legyen itt a földrajztudomány kiemelt egyéniségei, bárki kérem, aki ebben tudatosan és tudományos igényel, hivatalos részvétel is jelen volt, hogy mindaz, ami akkor bekövetkezett, a kis idézőjelbe, utódállamok kisnépeinek a harca, nagyállamoknak a harca, akik mindig sarcot szerettek volna ebből a viszályból maguknak a hasznára létrehozni, ez mind a mai napig fennmaradt. Nincs rendcsinálás. Van helyette könyörgés, kérés, legyen autonómia ezen a területen. Hogy tudnak így egymásnak segíteni az emberek, a szervezetek, adott esetben zsidó közösségek, mennyire tudnak ebben, mondjuk pont Erdélyben, a Parciumban, hisz annyit találkozom önnel Nagyváradon is, jeles események megrendezésekor, mit tudnak adni segítséget, jobb kezet, és főleg az eredményre vezethető módszereket is. Erdély az mindig érzelmileg megfogó téma számomra, hiszen édesapám családja Erdély kötődésű, és büszke vagyok arra, hogy Erdélyben nem volt zsidó-magyar vitakérdést. Erdélyben magyar zsidó, magyar keresztény párbeszéd volt. 1937-ben Makai Sándor, Erdély református püspöke azt írta, hogy Erdélyben keresztény és zsidó között
nincs különbség, bár a román nacionalista politika megpróbál bennünket összeugrasztani. És magyar ügyekben az erdélyi zsidóság talán még nálunk is magyarabb. Nagyváradon a zsidóság alkotta a magyarság egyik legnagyobb erejét, hiszen közel 40%-a volt a városnak zsidó. Természetesen Trianon, és ezt ki kell beszélnünk, ugyanolyan fájdalmas volt a magyar zsidóságnak, hiszen a magyar zsidóság potenciálisan szellemileg is az egyik legnagyobb erősségű területét vesztette. Beszélhetnénk Kolozsvárról, a magyar újságírás létrejöttéről, Adiról, aki mindig megírta, hogy hány zsidó újságíró barátja volt. Tehát sokat vesztettünk Erdéllyel, de sokat nyertünk is, mert nagyobb lett talán a szellemi kohézió zsidók és magyarok között. Természetesen minden évben ott vagyok. Kezdetben részt vettem a 2005-ös tragikus választás emlékezetén, és részt vettem a tragikus márciusi események emlékezetén, hiszen zsidók és keresztények Erdélyben mindig együtt dolgoztak. Mindig is az európai egyetértés egyik szigete volt, és hiszem abban, hogy nem a határokat kell megváltoztatni, hanem az emberek érzelmeit kell beállítani egy helyes igazügy mellé. Én hívő zsidó ember vagyok, és meggyőződésem, hogy ez profétai küldetés is, hiszen az egyik legszebb Jeremiás profétai idézet: őrizd meg annak a helynek a békéjét, ahova szortalak titeket, és imádkozz békéjét, mert az ő békéjétől függ a tied is. Minket ide szórta Kelet-Közép-Európába, Magyarországra, magyar területre, természetes, hogy a határokon átívelő kérdésben összetartunk. Én mindig mondom, én nem vagyok magyarországi zsidó, én zsidóvallású magyar vagyok. Ugyanolyan vagyok, mint a többi. A különbség az, hogy más templomba imádjuk ugyanazt az örökkévalót. Elnök úr, sok nemes gondolata közül most engedje meg, hogy egyet kiemeljek, ami mindig nagyon az embernek a lelkét nagyon meg tudja szorítani. Határkérdésekben nyilván, hogy a szétszabdalt hazánk 20-ban, illetve amit 42-ig sikerült még annak idején visszaimádkozni, mind a Észak-Magyarország egy nagy része és maga Erdély Székelyföld egy területe, bár mennyire is lett volna mód 1947-ben is erről tárgyalni tisztességgel, és aztán folyamatosan, ez valahogy mindig a felkészületlenség, vagy a túlzott nyomások hatására, de valahogy mindig kicsúszott a éppen döntési helyzeteknek a talajáról. Nyilván, hogy a korabeli nagymagyarországi határokat visszaállítani úgy nem lehet, ezen ilyen formában nem is szabad irritáló jelleggel pláne megszólalni. Ellenben nagyon sokat kell, és ez kötelező tenni, amit ön említett, hogy az emberek mentalitását, gondolkodását átívelni a rosszul meghúzott politikai határokon. Próbáljunk gazdaságilag együttműködni. De ne úgy, hogy egyoldalú legyen. Épp egy korábbi adásunkban ugye a bankszektorral kapcsolatban merült fel ez a kérdés, hogy ott is jelentősen kellene egy újra átértékelés, egy tisztességes átértékelés. Szóval legyen emberségesebb az ember. Akarjunk egymás szemébe nézni, és tudjunk egymástól tanulni. Ebben ön is nagyon sok vonatkozásban beletette a saját mentalitását és az eszközeit, amennyire ez megtehető a mai világban. 3 évvel ezelőtt Marosvásárhelyen volt egy emlékünnepély, emlékezvén a Fekete Márciusra, és ott volt Közép-Kelet-Európa kiemelt vallási közösségei, román egyházak képviselői, ugyanúgy, mint a határokon túli magyar egyházak képviselői, zsidóság képviselői, én is. Abban a megtiszteltetésben volt részem, hogy beszélhettem. Körülbelül 10 nappal a legszentebb, az egyik legnagyobb zsidó ünnep, a Pészák, a zsidó húsvét előtt. És én emlékszem, abban a beszédében azt mondtam, hogy
vágyunk, hogy béke legyen Erdélyben, béke legyen magyar és román családok között. Én azt tudom javasolni a keresztény testvéreimnek Erdélyben, akár román, akár magyar, egyszer egy évben fogadja meg a zsidó Pészák tanácsát. Zsidó Pészákkor a család leül, odaülteti a gyerekeit, és a családfő elmeséli népe történetét. Én azt kértem az erdélyi családoktól, egyszer egy évben, akár román, akár magyar, üljön le és mesélje el a gyerekének népe történelmét. Nem Kluzsét, nem Transzilvániáját, Erdélyét, Erdélyét. Erdélyét a román-magyar együttéléssel, Bölcseszkúval ugyanúgy, mint Hunyadi Mátyással, a magyarsággal, Betlennel, Bocskaival. És ha ez egyszer megtörténik, akkor lesz megbékélés Erdélyben. Én őszintén remélem, nagyon nyílt szívvel remélem, hogy éppen hamarosan tető alá kerül, sőt, éppen a holnapi nap folyamán, ha minden jól megy, és a Jóisten is így akarja, Nagyváradon megnyílik az első Széchenyi szalon. Ön beszélgetésünk elején is tisztelettel említette gróf Széchenyi István nevét, szellemiségét, hogy mennyire egységben kívánta a magyarságot nem terelni, hanem szó szerint érteni és értetni, hisz az egész általam megnyitott Széchenyi kaszinó, Széchenyi szalon egyáltalán az elme súrlódásokra alkalmas teritorium, ahol nem az értelmiségnek volt egyedüli helye, hanem a józanul gondolkodó paraszt embereknek és iparos embereknek, ezért hívta őt elme súrlódásnak, hogy mindenki nyugodtan a polémiáját békés, tisztességes körülmények között tudja megtenni a nemzet és az ország érdekében, de ugyanúgy a család érdekében. Most ez a törekvés, ha minden jól megy, mondom, elindul, ennek a vezetője, Pálffy József református lelkész úr, ön ismeri személyesen is. Én remélem, hogy az önök közti eddig is nagyon szép együttműködés és párbeszéd segíti ezt a dialógus kultúrát, amely műsorunknak is a fő témája, hogy igenis meg kell tudni teremteni a lehetőséget. És hát én remélem, hogy ebben ön továbbra is abszolút feladatot vállal. És kérem is, hogy erről a feladatról beszéljen egészen világi olyan nyelven, ahogy eddig is megtette, olyan emberként is, aki ráadásul Debrecenben Lokinak egyik fő szurkolója, a futballsportnak is fő szurkolója, és ha lehet ebben a tekintetben is a békére való törekvésnek. Én sosem tagadtam, hogy hihetetlen lokálpatrióta vagyok. Az élet sodorsok felé, Budapestre, Gyöngyösre, Debrecen mindig a szívem csücske lesz, ott vagyok minden debreceni mérkőzésen, és sokat beszélgettem B-középhez tartozó emberekkel, és akkor is rájöttem, hogy nem az intolerancia az, ami elhangzik a pályán, hanem a nevelés és az oktatás kérdése. De hát sajnos a magyar labdarúgás közege olyan, amilyen a magyar labdarúgás. Én szeretném megérni azt az időszakot, ami a gyerekkoromban volt, hogy öltönyben, nyakkendőben kimegyek egy mérkőzésre. Zsidóként a Ferencváros mérkőzésére is, mert gyerekkoromban nagyon sokat jártam, mert azt tudni kell, hogy a lettő zsidó származású sportoló a 1920-as, 30-40-es években nem az MTK-ban volt, hanem a Ferencvárosban, és hiszem azt, hogy ez az időszak eljön. Elnök úr, a műsoridőnk lejárt. Dialógus kultúra, kedves nézőinknek kihangsúlyozzuk, hogy nem a mi kitalálmányunk, hisz ez a görögöknek egy szép életmódját is jelentő mentalitás és gyakorlat, az ember természetéhez legmétóbb módja meggyőzésnek. A mi beszélgetésünknek alapja, hogy meg tudjuk győzni egymást is, így a kamerákon keresztül egyáltalán egy ilyen távolságban az emberek lelkét, agyát, közreműködését, hogy mindenki, ha lehet a hétköznapokban is, a dialógus kultúrát módszerként is alkalmazza. Egy összefoglaló szép üzenetet foglaljon össze, elnök úr. Hogy idézzek most nem zsidót, a protestáns teológia, a református filozófia egyik legnagyobb alakjának tartják Bárth Károlyt, Kárbártot. Ő azt mondta,
Az nagy hiba volna, ha az Ótestamentum és az Új Testamentum istene egymással vitába keveredne, hiszen ha más úton, módon egy Istent szolgálunk, és közös két legfontosabb kincsünk, az Isten és ember szeretetünk. Gyönyörű végszó, úgyhogy maradjunk ebben a szép minőségben. Nemzet, haza és a hit egy legyen mindannyiunknak. Köszönöm kedves nézőknek, hogy velünk voltak. Áldott szép további estét kívánok. Viszontlátásra!